A gépjárművezetői engedélyeknél megszűnt a segédmotorkerékpár kategória, aminek a helyébe az AM elnevezés lépett. A korábbi tervekkel ellentétben ebben a kategóriában ugyanúgy, mint eddig, ezután is 14 éves kortól lehet jogosítványt szerezni. A kormányrendelet január 16-án jelent meg. Január 19-től többféle téren is módosultak a jogosítványszerzés szabályai. Egyes kategóriákban magasabb életkor szükséges ahhoz, hogy valaki vezetői engedélyt szerezzen. A január 16-án megjelent rendelet újabb változást hozott. Ez a segédmotorkerékpárt az M kategóriát felváltó, úgynevezett AM kategóriát érinti. Múlt héten még arról számoltunk be, hogy az AM jelölésű vezetői engedélyt 14 év helyett már csak 16 éves kortól lehet megszerezni. Ez azonban a január 16-ai rendelet szerint módosult. Eddig úgy volt a 2011-ben kiadott rendelet szerint, hogy 16 éves kor határt kell elérni ahhoz, hogy valaki AM kategóriára vizsgát tehessen. Most viszont ezt levitték 14 évre. Tehát maradt a régi moped kategóriás korhatár. Az AM kategóriás vezetői engedély kizárólag belföldön jogosít járművezetésre a 16. életév betöltéséig. Az autós iskola bajai kirendeltségének vezetője elmondta, a korábbi tervet, a 16 éves korhatára emelést sokan helyes döntésnek tartották. Érettebbek lettek volna azok a lányok és fiúk, akik moped kategóriára vizsgáznak. Viszont nagyon sok ellenvélemény is volt. Nagyon sokan mondták azt, hogy a fokozatosság elvének kell érvényesülni, hogy először egy kisebb teljesítményű járművel illeszkedjenek be a forgalomba, és utána, ahogy az életkoruk is növekszik, talán a tapasztalatuk is növekedni fog, és akkor jobban tudják majd a nagyobb teljesítményű járműveket terelgetni. Aki rendelkezik M kategóriájú vezetői engedéllyel, kicseréltetheti és átminősítheti AM kategóriára. Ehhez csak a jogosítvány kiállítási díját kell kifizetni. Nagy motorra korábban még 21 éves kortól lehetett jogosítványt szerezni, ehhez már a 24. életév betöltése szükséges. A szabályok további részleteiről érdemes a közlekedési szakembereknél érdeklődni.